Akkor menjél előre. Jó, de aranyos vagy. Menjetek előre, nyugodt. Gyere, mi? Itt kell leütetni? Nem. Gyere, okos vagy. Ül. Nagyon jó kutya vagy. Nagyon jó kutya vagy. Milyen, hogy egymáshoz öltöztetek. Igen. Szexi. Áll. Nem a legpraktikusabb forrás, de jó, mint a freddy. Igen, az biztos. Gyere, ezt megkapnám el. Gyere, gyöngyös. Nem, fekszünk. Gyere. Próbáld meg hívni, állj ide. Próbáld meg lefehívni, Google, de hívja. Gyere. Okos vagy, Gyere, gyönyörű. Stílusosan a piros kúszófolyosóhoz. Hú, de ott még nem csináltunk. Gyere, megpróbáljuk, és ha nem megy, akkor megcsináljuk. Gyere. Lufi, micsoda ugrás. Gyere, Hopi, föl. Nagyon gyémántos vagy. Többet testű. Figyelj. Ül. Jaj, de jó. Na, üljél legalább. Kapd csak el a felét, úgy. Jaj, de jó. Gyémántos vagy. Gyere. Piros kúszófolyosóra. Tudáltam. Jó, jöhettek? Az nagyon jó. Kati, szépen ül. Okos. Kati, fekszik. Ez a nagyon jó. Jó. Gyere. Jó van. Majd a hátsó kúszófolyosó. Ügyes a dömi. Azaz. Okos. Nagyon jó. Gyertek közelebb, nyugodtan. Az nem baj, hadd menjen. És onnan engedheted. Ez az, hogy felugrott egyből. Na, ügyes. Na, akkor add neki a falatot, ha jól bírja, mennyire nő. Az a baj, hogy... Gyere addig ide. Ezen már tegnap át. Mind a hárman? Nem, mind a hárman. Gyere, takarítunk. Nem, itt van benne kaja. Jól van, vigyes. Nem kell erőltetni, már legközelebb megint megpróbáljuk. Nagyon ügyes. Mindig kapja, ő még olyan szellemileg, mint egy alsótagozatos gyerek. Folyamatosan kell jutalmazni ahhoz, hogy aztán a későbbiekben fokozatosan vedd el, de ő még nem ott tart. A lendület jó volt, csak... Jó. Ugyanúgy, ahogy az ember. Okos vagy! Most akkor erőltes? Gyere ide! Gyere!
Tegnap már megcsinálta, igen. Csak hogy ja, ott vagy Balázs? Jó van akkor. Ja, oké, de akkor meg... Nem, inkább ne, ha nincs jól a kutya, akkor semmiképpen. De akkor lehet, hogy jobb is, hogy kijeltek. Az elején oda mentek. Menjetek haza, figyeld a kicsit, és a gázban, akkor... Menjetek haza? Nem, hát lehet, hogy ő jön, hogy erre lehet, hogy lehet. Ja, jaj, már magától tudja. Zorta, gyerünk. Ül. Fekszik. Gyerünk. Jó, megnézzük, gyertek közelebb, nem kell szaladni. Csak ismerkedjen először meg vele. Gyere, Laca. Nem kell.